Sziasztok srácok, én Dózsa Tamás vagyok, és engem úgy lehet megkeresni, hogy Dózsa Tamás Gaming, és itt van velem Versecki Zalán vagyok, engem úgy lehet megkeresni, hogy Versec CZ-vel, hogy Zalán, Versecki Zalán. és a mai nap a Digitális Cirkusz Pilot epizódját fogjuk megnézni, és hamarabb ki fog kerülni a 7. rész, mint a többi rész. Hát ez a fura, igen. Mert élőben nézzük meg, és elsőnek Igen. angolul lesz, Igen. utána Ugye magyarul. mi nem néztük végig semmelyik epizódját. Szóval és jó, 1-2 igen. órás videóra számítsatok. Jelenleg, amikor felveszük ezt a videót, 23 óra 2 van, és hajnalban jön. Szóval, ja, nagyon sokszor próbáltuk már felvenni ezt a videót, ne tudjátok meg. Na mindegy, nem is úszok tovább az időt, kezdjük is. Igen. De be van készítve előre, csak reméljük, hogy Üdv a csodálatos digitális cirkuszban! Én vagyok Kane, a porodmester, és bemutatom a leglenyűgözőbb színpontok elmebajos kellékeket, amit valaha is láttatok! Nem igaz, Bobby? Így van, Kane! Alig várom, hogy lássam, mire a felelő várom! Nos, ne vesztegessük az időt, kezdjük hát a műsort! Gangről és szóból és kész. Ragátál Jack Snow meg Kofójó. amikor zavar, akkor kitocsolni egy Nappal és éjjel és nappal csak szárnyalj hát. Itt a hold és a nap más kis szeretnétek, hogy a könyvéből felülök, akkor csak kiveszem. Lehet, hogy a szálltam. És ha szeretnétek, akkor odajöttem a Egyébként bocsánat, ha esetleg akadt volna. Kane, ez az egyik NPC-d, vagy csak egy új balek? Mert ha ez egy új karakter, akkor újra kell venni az egész főcímdalt. Én nem csinálom újra. No csak! Egy új ember lépett be a világunkba! Hogyan? Vegyem le a headsetet! Csak fogd meg és vedd le, bejött mindenkinek. Mi folyik itt? Felvettem egy fura fülest, és most itt vagyok. Ti meg kik vagytok? Miért nem tudom levenni? Hol vagyok? Próbálj megnyugodni. Minden a legnagyobb rendben lesz, Pajti. Ezen mind átestünk, Ugye csak összeesik. össze kell szedned magad. Történik? Mi? Na, kedvesem! Mifelénk a trágárbeszéd nem megengedett! A csodálatos digitális cirkusz minden korosztály számára szól! Te barátom, besétáltál a csodák mesés világába, ahol bármi megtörténhet! Kivéve a káromkodást! Vagy káromkodás. Ó, Istenem! Hogyan tudok elmenni? Ne akadj ki emiatt, vagy ilyesmi, de mi nem igazán... Nem lehet! Mi? Fogd be, Jax. De, ja, igaz. Üdv az új otthonodban. És az új testedben. Új otthon? Hogy érted ezt? Srácok, nyugi. Évek óta itt vagyunk. Könnyen is Állítólag az beszélnek öreg benne. Ginger húzza itt a legtöbb ideje. Mondott valaki valamit egy rovargyűjteményről? Épp ezért őrült. Tényleg rovargyűjt. Oké, most már értem. Ez egy álom. És nekem csak részt kell vennem rajta, amíg fel nem ébredek, igaz? Ha te mondod, kölyök. Akkor mi a maszkom? Komédia maszk. Szóval, Kane, ma egy új kaland lesz az újonc miatt, vagy mi? Mindenek előtt körbevezetem vadi új tagunkat a cirkusz területén. Indulás! Itt van a sátor! Ez lesz itt a lakhelyed, valamint mindenféle egyéb tevékenység helyszíne is. Ezen tevékenységek a... Belegítselt. Jó. Ott van a háttérben. labdatenger, minigolf és sok más! És íme a terep! Fulladj a digitális tóba, vagy lovagolj egyet a digitális karneválon! Ilyen... Álljunk csak. Miért pont fulladjon? Várjál már. Miért pont fulladjon, ember?
Nem tudom. Mindegy, nézzük. Nappal kacaljal! A döntés a tiéd! Egy kozmikus büfé! Ez volna minden? Persze, hogy nem! Ez itt a semmi! Ez komoly, Nem semmi. merészkedünk ki a semmibe. Még én sem tudom, mi van ott. Ez Itt maradunk, ahol rajtad tarthatom a több száz mindent látó szememet! Hello, Kane, szeretlek. Tűnjünk innen, mielőtt a hold felizgul! Most felizgul. Várj, mi ez? Ő! Egy takarítás rendel! Rajta vagyok, főnök. Vagy ilyen. Úristen. Várj, Kitaláltad az ezt ott egy ide. kijárat volt. Arra ki lehet jutni? Kijárat! Ha volna innen kijárat, mindenki dobbantott volna. Ja, te meg miről beszélsz? Biztosíthatlak, nincs semmiféle mágikus kiárat. Ez nem lehet más, mint egy digitális halucináció. Az elméd digitalizációja miatt. Fúj, még mindig Esküszöm, nyalja a padlót. Digitális halucinációt! De nem Mi lenne, szeretne ha inkább Kénáról másról beszélni. beszélnénk? Mi a neved? A nevem... egek! Miért nem emlékszem arra, hogy hívnak? Senki sem emlékszik rá, miután belép a digitális cirkuszba. Egyedül az elméteket nem vagyok képes irányítani. Annyiban segíthetek, hogy kitalálunk egy újat. Mi a nevem? Ne törd azt a kicsi fejed! Az új neved bármi lehet! Ezen tudomásról beszél, hogy a választott népek a digitális cirkusz szerződését, mely szerint a névnek kifogásolható tartalom, akik tudással magában foglalja a szexualitásra utaló anyagokat, oxid, rágalmazó, vagy sértő, erőszakos és vagy törvénytelen tartalmakat, vagy tárgyságot. Mit szólsz hozzá? Túl lennék. Nem érdekel, válasz valamit. Lássuk csak! Hogy hangzik az, hogy igazad van, rémes, próbáljuk újra! Mit gondolsz a pomniról? Mi? Persze. Azt hiszem én... Igaz is, Jax! Kellene egy vadiúj kaland az új tagunknak, Pomninak! Ezt legalább 5 perce mondtam. Te! Szereted a kalandot? A játékot, csodát, beszéd, horrort, két szemerék, ötletet, halált, römek, halál, angyali tortát? Te parazita! Én nem igazán... Mivel új vagy errefelé, Komoly egy volt, szimpla te parazita. házon belüli kalandra megyünk, hogy megismerd a dolgok körforgását. Mi? Ne, jó ég! Nem akarok házon belüli kalandot. Egyet se félj Zóből! Nem lesz semmi feltűnő, így dönthetsz akár úgy, hogy nem veszel részt benne. A mai kaland! Gyűjtsd be a gloinkokat! Így Kezd van! megülni. A cirkusz is által tele lesz gloinkokkal, és mindet el kell kapnotok! De mik azok? Remek kérdés, Bobby! Kicsik És mit csinálnak? Nos, És hogy... a gloinkok pimaciószágok, amik ellopnak mindent, amibe belefutnak. Mit művelnek ezek a kis krumplik? Mi állítja meg őket? Ezt kell kitalálnotok. Nos, hajrá! Munkára fel, kis szupersztárjaim! Mit jelentett mindez? Ez Kén kis kalandjainak egyike. Csak egy kis szórakozás. Amit tudod, segít, hogy ne örüljünk meg. Nekem aztán nem. Ha kellenék, menjetek a p***ba. Uram, Jézus, ne! Elviszik. Istenem! Segítsetek! Jaj, nem, megölték Zubelt. Mindegy is, nem harapnátok valamit? Ó, várj, rá kéne nézni Kofmóra. Biztosan találkozna Pomnival. A bevehetetlen erődöm! Akarsz jönni, hogy ránézzünk Kofmóra? Nem nagyon. Azt hiszem, Kofmo megőrült. Amikor legutóbb beszéltünk, fecsegett valami kijáratról. Épp úgy, mint te, Pomni. Lehet, hogy kezdesz megőrülni. De várj! Ez nem inkább azt jelenteni, hogy tényleg létezik? Ez amúgy jogos. Vagy azt is jelentheti, hogy már is kezdesz begolyózni. És mi lesz Zubellel? Hát, elvitték? szeretném megkérdezni őt erről, hogy valóság volt-e. De nem az, mert ez csak egy álom. Még mindig álomnak hiszi. Mégis miért nézel rám így? Nekem mindegy, mit csinálunk, amíg láthatom, ahogy vicces dolgok történnek. Au! Oké, most lett teljesen elegem ezekből. Te, én és Pomni. Ránézünk Kofmóra.
Bőgőmasina és flúgos maradnak, hogy kezeljék a Zubel szituációt. Szerinted jó ötlet összepárosítani őket? Hát persze, ők a két mentálisan legstabilabb karakter, akiket egy párba lehet tenni. Gyerünk, hölgyeim, zaklassuk a bohócot. Hát nem stabil. Jó. A komédiamaszkom megint eltört. Komédiamaszk. De megértem. Gengo, Előtte még megijesztettél. ránézett, hogy hogy ijesztett. Nos, itt élünk mindnyájan, vagyis így szoktunk aludni. Még akkor is, ha nem muszáj vannak a aludnunk, háttérben néha jó egy karakterek, kicsit amik kikapcsolódni, vannak csak hogy legyen viccelek. egyfajta rutin. Lehet, hogy Tudod, lesz a biztosan lesz szeretet majd neked... attól, hogy Ó, nézd, már kaptál is egyet. Még mindig nem értem, hogy mire jók ezek a Azok, kalandok. akik Minek mentek el rájuk? Miért nem próbáltok meg Miért nem inkább fogjuk Kingerre kijutni? Amikor ide érkezünk, megpróbáljuk, de egy idő után kezdesz Kettő, rájönni, kínos innen nincs kiút. Nem, az egyik És ha ilyen állandóan valami, egy nem lehetetlen célt üldözöl, az őrületbe fog kergetni, és végül felteszed magadnak a kérdést, hogy mi értelme bárminek. Teljesen szem elől veszített, ki is vagy, és miért is élsz egyáltalán, és amikor begolyózol, valami igazán szörnyű történhet. De ezzel a mai nap nem kell foglalkoznunk. Addig is a lényeg, hogy a kalandok lekötnek minket, és élénken tartják az elménket. Hál' Istennek, ez csak egy álom, mi, Pomni? Szegény össze van zavarodva. Hát eléggé. Miért is vagyunk itt? Mit csinálunk? Az egyik barátunkért jöttünk. Miért van az, hogy csak neki van csöngője? Talán nincs a szobájában. Remélem jól van. Ne aggódj, babarc, van kulcsom a szobájához. Neked miért van kulcsod mások szobájához? Mindenhova van kulcsom, és semmi bajotok. Egyébként lehet, hogy hagytam valamit a szobádban. Szólj majd, ha megtaláltad. Ugye nem félsz a százlábúaktól? Jax! Épp ez az egyetlen félelmem! Miért csinálod ezt? Miért? Mi van, ha teljesen másokból kérdeztem? A végén úgyis kiderül. Szerintem megőrült. Ezt régóta kerestem. Köszi, hogy szemmel tartottad, Kófi. Én megyek is, szeva. Jó, felkészítem a kártyára. Kofmo abstraktolt, de semmi baj. Mi? Ez? Lehet ez az a szörnyű dolog, amiről korábban beszéltem. Ez történik, ha megőrülsz. Oké, várj, talán meg tudjuk menteni, ha Kén segít. Hűha, Kofmo, figyelj! Tudom, hogy nem jöttünk ki, miután lebuktam, hogy hamisan nevetek a vicceiden. Esküszöm, tényleg viccesnek tartottam őket. Csak egy kicsit ballábbal keltem fel, aztán... Szintén szegény. Pomni! Glitcher. Szerinted tudnál nekem segíteni? Megértem, ha nem tudsz, akarsz nagyon... Sajnálom! Pakit nem hagyta. Szegény ezt fel is lökte amúgy. Hogy tud felindulni? Valamit a Carnotaurus nem tud kanyarodni. Kergeti a groinokot. Nem is tudom most, mit látok itt. Láttunk itt egy glowingot Zubel egyik darabjával. Emlékszel? Ó, igen. Kösz, hogy emlékeztetsz. Hát, nem vagyunk valami jók ebben, mi? Mizu! Skacok! Jax! Megvan a zubuljuk. Zubeljük. Hogy van, Kofmo? Remélem már nem haragszik, Tök mert jó nem van. nevettem a viccein. Ó, remekül van! Sőt, nem hiszem, hogy valaha is láttam ilyen boldognak. Nos, jó tudni, hogy nem vesztette el az eszét. Megkért, hogy adjam ezt át neked. A maszkja nem tört össze. Eddig is össze volt törve. Igen, nem
bevágta a fejét, hogy azért lejött. Keményebb bőrökből. Nem történt. Ízűből mi Egy van? rovargyűjtemény. Ez inkább egy fészek. Ragata? Ez a neved, ugye? Itt vagyok. Nagyon lépte. Hé, nézd, én nem akartalak így magadra hagyni. Én csak... Nézd a kezem. Én nem tudtam, mit tegyek. Semmi baj. Most pedig menj és tesd meg kint. Ő mit betudkozni, és itt Kofmónak. Oké, de hol találom meg? Nem igazán tudom, csak nézz körül és hívd őt, gondolom. Jól van, meg lesz, te csak maradj ott. Nem, mintha tudnál mozogni, vagy ilyesmi. Csak tarts ki, jó? Mindjárt jövök, ígérem. Jaj, és Pomni, sajnálom az első napod itt. Ennyire szörnyű volt. Igen, nos, ne aggódj emiatt. Most megyek, és megkeresem Kényt. Ahogy látom, elég hosszas Pomni. Kane! És igen. Van itt egy kis probléma! A Kén ilyenkor biztos kávézgat. Amúgy igen. Ezt és észrevesszük, hogy közben baj van. Nem kukkantottunk be. Mi ez a hang? Kane! Megint. 5 perc van. Milyen állátásra. Milyen nem Gloink-szerű forma mer megjelenni a Gloink királynő fészkében. Ó, ez akarsz lenni? Megkérdezhettél volna, mielőtt rám kényszerített, hogy egy ilyen abszolút undorító dolgot lássak. Mi megvetendő! Egy nyuloid visszabeszél a fenséges alakom szín előtt! Ugyancsak nemes személyként szeretném megkérdezni, hogy... nézd, ott van Zubul. Szia, Zubul! Segítsetek már, hülyék! Kissé bunkó volt Zubul, most már nincs kedvem Amúgy ez hozzá. nem lett cenzúrázva. Mindig veszít. Igen, De semmit se tud mutatni. megvagy! Hogy neved egyetlen szemben? Semmi baja. Hát Búvóhely, búvóhely! szerintem meglepődött, hogy néz ki. Hát jaj. Eltalálta végül is a figyelmet. Egek, hol van Kane? Kijárat. Exit. De most csak úgy odaszpanyolt úgy magától egy exit ajtó. De ugye eddig még itt sem volt. Amúgy igen, tényleg. Szóval ez így ilyen random. Még egy exit. De már más helyszín, az az érdekes. Amúgy tényleg. Szerintem ez végtelenig fog menni. Ja, tényleg más mesékből, meg filmben is ilyen. Nem azt mondom, hogyha már ennyi ajtó van, Eltűnt. akkor jó, azért nagyon random.
Szegény, nagyon szét lett vele. Bolond alakok színes választéka. Nem veszitek észre, hogy minden Gloink kell legyen. Én Gloink vagyok, te Gloink leszel, Isten is Gloink lesz. Ez buta és fura. Nos, de, még mindig itt vagy és nézed. Nem a kaland miatt vagyok itt, csak azért, hogy elbújjak a... Hála az égnek, jól vagy. Nem láttál bent véletlenül egy show műsort? Te meg miről beszélsz? Szegény. Mi történik? Az csak Kofmo, ne aggódj miatta. Kapnó abstraktolt! Nem, De jól hol- van. hol Igazad van, néz ki? hogyan fogunk kijutni innen? Srácok, Pedig majd látom. ott. Ah, Csak utánad. Nem, várj, miért mondanám ezt? Most meg normál, most meg ilyen sírós maszkja van. Várj, Pomni itt sincs. Nem miatta volt ez az egész. Csend legyen! Nem hallom a mozgó lépcsőt. Úristen, ez tényleg végtelenesség. Ez meg a régi kombi. Hangján hallatszik. Úristen. De úgy annyira jó meg van csinálva, hogy mindegyik szoba a másik kicsit. Számítva végig. Ez komoly. És miért örül ennél? Szerintem keresünk. Hát én is megőrülnék a vajúból, hogy nem tudnak ennek hívni. Semmi. Szerintem lesz valami felekvel semmire. Semmi nem. Elvi. Igen, igazam is lett. Ó, Bubi, te mindig eléred, hogy kimondjam pontosan ezt a mondatot. Filmekben, hogy mindenhol kávé. Kiállt! Egy riasztás a Mert kettős ilyen ketyegőn ilyenkor? kávézás mindig van. De még tényleg. Jaj, ne! Valaki Ez kiment a egy bár- semmibe! Teljesen el lesz rontva! De a kávé attól függ, hogy mit isznak. Meg is vagy! Nos, mi a fene történt itt? Ó, igen, az én művem. Kén! Kofmo átment egyfajta kofmózison és abstraktolt. Kofmo abstraktolt? Miért nem szólt nekem senki? És tudod, mert elmenték kávézni. Mész is szépen a pincébe. Menjen absztraktoltak. Hallod? Nem hiszem el, hogy Kofmo csak úgy feladta. Nevettsértésnek, Kinger, de azt hittem te következel. Köszönöm. Ez is csak azt mutatja, hogy Kingerre semmiben sem számíthatsz. Milyen annyira fáj! Nos, bocsánattal tartozom, mert hazudtam a kijáratról. Tudtam, mennyire szerettétek volna már, hogy legyen egy, de tudjátok, olyan sok gondom volt azzal, hogy kitaláljam, mit tegyek a másik oldalra, és végül sosem fejeztem be. És ismertek, sosem szeretem, ha látják a félkész munkáimat. Főleg, ha az csak szegény szimplán a Pomni. semmibe vezet. Na de, legyőztétek a Gloin királynőt, szóval itt a kalandnak vége. A jutalmatok egy digitális lakoma, amit nem más, mint a séfünk Bubi főzött. Annyi szeretettel készült, amennyit megengedtek. Ja, elég éhes vagyok. De te nem is csináltál semmit.
Na és éhes még lehetek. Nos, nem igazán, mert nem kell enni vagy aludni a digitális világban, így a digitális étel csak a virtuális érzetet kelti az evésről, bármilyen tápanyag bevitel nélkül. Hé, hagyd már abba! Mióta vagy te digitális világszakértő? Digitális micsoda? És hát... Mindenki beszélget, de pont mi ez... Gépiskola. Bocs. Gépiskola. Pont mi kezd megőrülni. Nem szólsz. Nem mondod. Tovább megmondok, ami lehet, hogy ki is jutott volna. Digitális cirkusz. Na szóval ez a videó ennyi is lett volna. Igen. Én Dósa Tamás voltam. Én meg Versecki Zalán. Sziasztok! Sziasztok!